Amiről most beszélnék, leginkább az a mi mentalitásunk, hozzáállásunk, működési módunk, hogy így jobban ismerjetek meg bennünket, alsómocsaládiakat. So what I would like to talk about right now is our mentality, how we turn to a problem, or what is our preference within the village. So and you can get to know how we operate, how we work. Szóval mi ott voltunk nálatok, és mi nagyon élveztük az ott létet Máltán is, Szlovéniában is. Azt gondoljuk, hogy kellenek az ilyen kapcsolatépítések, a töltődések mindannyiunk számára. So we visited you and made photos, and we enjoyed it a lot. And we think that it is very important for our community to have such kind of possibilities, such visits, where we get a lot of new experiences. A mi elhelyezkedésünkről a Zsuzsa is, meg a jegyző úr is beszélt. Én egy kicsit pontosabban próbáltam belőni egy ilyen nagy piros pontot. So actually our town clerk and also Zsuzsanna talk about where we are located. And this big point showed exactly where our village is situated. A történelmi múltról egy nagyon rövidet, csak annyit, hogy 1294-ben találták meg az első írásos emléket Alsómocsoládról, és azóta azt mondjuk, hogy a falu onnantól számítja a fennállását. So some words about the roots, our history. In 1294, it was the date when the first written monuments were found. So our village started to how to say, so we count actually our operation and our existence since that day. És mi természetesen a meséből is származtatjuk magunkat. Van egy ilyen magyar mese, a palacsintás király. Tegye fel a kezét az, akinek ízlett tegnap a palacsinta. And also we have some stories that usually we tell to children. And one of the important story that we have here, the king with pancakes, and he was asking to put your hands if you like the pancake yesterday. Okay? Yes. Yes. Okay. Ha ránézünk egy kicsit, mi azt mondjuk, hogy különbséget teszünk az igazságosság és az egyenlőség között. Hogyha we make a difference between igazságosság és egyenlőség. Equality and legality, or truthfulness. Vagy mikor látunk egy fél pohár vizet, akkor mi annak örülünk, hogy van egy fél pohár vízünk, és nem azon szomorkodunk, hogy csak egy fél pohár vízünk van. Or you can see the two glasses, they are half, but we usually are very happy that we have half a glass of water, and we are not sad that we only have half a glass of water. Vagy hogy mi úgy éljük az életünket, hogy azt éljük meg, hogy mindig süt ránk a nap, amit meg is tapasztaltok ma és holnap. And we also live our lives in the knowing that the sun is shining on us all the time, and you could enjoy the same today because the sun is shining on us. Vagy az, hogy együttműködésben, összefogásban gondolkodunk és bízunk a másikban. And we also think about cooperation, unity, working together, joining together. And this is what is the basic of our operation. A mi felfogásunkban, úgy éljük az életünket, ahogy a mesékben, hogy azt gondoljuk, hogy minden lehetséges, tiszteljük az őseinket, megéljük az évfordulóinkat, tehát ilyen nagy happyben gondolkodunk a továbbiakban. Actually, for the future, we think that it's important to feel like within a children's storybook
where everything goes to a happy ending, and we are also following happiness, and we hold our ancient knowledge, and also we think that everything is possible. A rövid gondolatra visszatérve a közigazgatásra, Magyarországon 174 ilyen kis közigazgatási terület van, amit mi járásnak hívjuk, és a mi járásunk az egyik legszegényebb járások közé tartozik a 174-ből. We just go back to public administration for a moment. Our clerk was talking about the districts, and we have 174 districts in Hungary, and our district belongs to one of the most, the poorest districts of all. De Alsómocsolád nem tartozik a járáson belül a legszegényebb vagy elmaradottabb települések közé. However, Alsómocsolád is not among the poorest villages. Ennek az is az oka, hogy két nagy cég van a közigazgatási területen belül. And there are two big companies within our borders. Az egyik a Magyarországon híres Pixalámi gyárnak egy lerakata. One of the companies have a site here, an operational plant here. Quite probably you also know we have a salami, very famous salami called pig. Do you know the word salami? Yes? This is salami. You know it. You also know. Everybody knows what salami is. Salami. Prima. No, you don't know. This is a type of sausage, which is salami. Okay. Okay. Salami, okay. Egy kicsit felgyorsítjuk, mert hogy van még ami a mi életünkben nagyon fontos, az az, hogy a települést körbeveszik halastavak, és ott haltenyésztést folytatnak, és a halastavak a helyiek tulajdonában vannak. It is very important, you will also see that we have fish ponds within the village, and they play a very important part in our economic life, and the fish ponds are owned by our citizens. A közigazgatás csak abból a szempontból érdekes helyi szinten, hogy Mágocson van a közigazgatás központja, a helyi közigazgatás központja, és Alsómocsoládon 3 ember foglalkozik a közügyekkel, helyi ügyekkel. So about public administration focused to Alsómocsolád, what is important here is that Mágocs, our neighboring town, is the center of the public administration or local government administration, and in Alsómocsolád the office only has 3 employees working for public administration and the local government. Erre a mikrotérségi együttműködésre mi nagyon büszkék vagyunk, ez több mint 12 évvel ezelőtt indult, és a Zsuzsa erről részletesen beszél. We are very proud of this micro-regional cooperation and union, and it started its work 12 years ago, and we have a lot of achievements, a lot of results, what Zsuzsa was already talking about earlier. Más együttműködésekben is bent vagyunk. Az egyik a naturparkok közötti együttműködés. Alsómocsolád egy naturparkban van bent, aminek mi voltunk a kezdeményezői. We have several other cooperations and partners with whom we have joint projects. One of them is the nature park system. Alsómocsolád is situated in one of them.
De benne vagyunk egy tisztelepüléssel, egy turisztikai együttműködésben is. We also have a touristic cooperation project with 10 towns and villages. A turizmus az egyik fő tevékenysége a településnek. Our village is one of the activities of the village is tourism. Ezek közül sok mindent látni fogunk. Konkrétan a Pletnát a Bleditóról hoztuk. From the touristic attractions you will see quite a lot, and concretely this boat is from Bled, the Bled Lake, maybe you also know it. A másik dolog az egészség és az időskor melletti elköteleződésünk. We are also committed to the topic of aging, active aging, and how we can make elderly people's lives happy. Egész konkrétan Bhutánból hoztuk a példát a boldogságra. We brought the example of happiness from Bhutan. Maybe you also heard about it. Yes. A másik ilyen nagyon fontos dolog az életünkben az energiával való takarékos, odafigyelő bánásmód. Létrehoztunk ezért egy energiaközösséget is. There is another very important commitment. We are very committed to use energy very focused way, economically, and what we did recently to organize or set up micsodát hoztunk? Energiaközösséget. Community, an energy community. Amiben még sikeresnek gondoljuk magunkat, az az okos települések közé való tartozás. Ebben is benne vagyunk régóta. What we also call a success in our history, that we are part of the smart village community. Mi nem csak az eszközökben gondolunk, hanem a közösségi együttműködésben, az innováció, tehát nekünk széles körű az okos faluvá válásnak a története. What we incorporate within this concept of smart village is very broad, and it includes, ezt most mondd még egyszer, hogy mik vannak benne? Innovation. Igen, innováció, közösségi együttműködés. Community cooperation. Közös stratégiák kidolgozása. Joint mutual strategy development. Együttműködés, tehát nem csak az okos eszközök. Tools, yes, not only the tools, but it is a very widespread cooperation. Nagyon fontos még nekünk a helyi gazdaság, és ennek keretében helyi pénzt is bocsátottunk ki, amivel a helyi kereskedést oldjuk meg. Local economy is also very important for us, and in order to make it more alive, we issued local currency. You can see here an example. A helyi pénzünket rigacnak hívjuk. And this is called rigac. This is our local currency. 2016-ban a gazdaságfejlesztési programunkért innovációs díjat kaptunk Tallinnban. And our economic development program is so well functioning that we also got a prize, an innovation prize in Tallinn, in Estonia in 2016. De hogy lássátok az innovációt, 2017-ben csináltunk egy kés- és fejszorító Európa bajnokságot Alsómocsoládon. But so that you can see the innovation part, there are some photos about European mi a csoda a bajnokság? Championship, a European Championship of throwing knives and axes, yes. De a lakosság megtartása és növelése érdekében volt egy jövőszövő programunk is, mert nekünk nagyon fontos, hogy a lakosság lélekszáma inkább nőjön, mint csökkenjen. And also we had a program which we called
building your future or weaving your future, so to say. And this program was set up in order to keep our inhabitants so that they wouldn't move out from the village, and also to bring here new people, new families, because it is very important to keep the number of inhabitants here not lowering but increasing. Hogy a rengeteg programjainkat minél jobbá tudjuk tenni, ezért létrehoztuk az okos tükröt, aminek keretében visszanézzünk a programjainkra, és egyre jobbá tudjuk tenni őket. We also have a smart mirror. This is such kind of a project that we established that helps us to look back about each of our projects, each of our innovations or new solutions, new procedures we had, so that we could evaluate what was good in them, what was bad in them, how we can make our projects and lives more smoothly operating. Okay. A SICRA programunk keretében a helyi ötletadóknak forrásokat biztosítunk, hogy megvalósíthassák a saját gondolataikat a település javítása érdekében. A SICRA se jut most eszembe, mi a csoda a SICRA? SICRA. Funk? Akkor nem is ismertem a szót. So this program is called Funk, which means you just make a light, you know. Okay, spark a light, spark. Yes, this was a spark program, which included all the community within the village, so that from them we could find out new programs, what they would enjoy participating. And the local government financed some of the ideas the inhabitants brought. Oké, ezen ugorjunk át. Ez az épület most fog elkészülni az idei év végére. This building will be ready by the end of this year. Ez meg egy terv arra vonatkozóan, hogy az idősebb korosztály számára itt egy jó közösségi életet biztosító helyet szeretnénk teremteni. And this is our plan for the future, a big plan, a big design, so-called telomere apartment, which will be a place for the elderly people who can be active still, and to make them possibilities to enjoy life even in an elderly age. És 2025-ben, azaz tavaly a jó kormányzás védjegydíjat vehettük át a kollégákkal. In 2025 we could also achieve a prize, and these are the colleagues that went to take over the prize at the European Union, that we achieved a high level or extremely high level of governance. És itt hoztam nektek egy mesét, de ezt most nem mesélem el. I brought you a children's story, so to say, a tale. Ez majd menet közben, vagy pálinkázáskor, mert ez egy gyönyörű mes, és nagyon I will komoly not tell you tanulsága. right now. It has very good end consequences, and I would like you to listen to it later on when we are just drinking some palinka, or when we have private discussions and chat. Okay. I want to tell you, but later on. Érezzétek jól magatokat itt nálunk. And what we wish you that please enjoy your stay here. Szépen köszöntő mindnyájunkat. За ним, значи, леко малко ясно, колкото стои
possa općina Alsómocsolád financirati struktúra financijskih razvijenja. Ja, ő a polgármester Morászkert Toplica községünk azt kérdezi, hogyan kapnak, hogyan finanszírozzák önöket, mind a községet, az Alsómocsoládot. The question is how we finance all our programs. Yes, the whole municipality, yes. Mi dobimo recimo 50% prihodkov iz dohodnine, davka na plače. Azt mondja, hogy mind a község Morászkert Toplica megkapja 50%-át a szlovén országtól. Mi a Magyarországon úgy megy a finanszírozás, hogy a települések a kötelező feladataikra, amiket végeznek, arra kapnak állami finanszírozást. In Hungary, it works like state support is provided for each local government according to their functions that they perform. Érdekli, vagy kérdezi, ha a finanszírozás van a személyekre, mind a községnek, vagy a Alsómocsoládnak a személyekre kapnak pénzt, vagy Is the financing based on per capita? Or not? This is the question. Tehát nem lakosság számra finanszíroznak, No, it's not per capita. hanem kap egy általános támogatást a település maga. There is a general support Ezen given kívül to a the különböző village. feladatellátásokra is kap, tehát például a hivatalnak a fenntartására külön kapunk, az idős otthon fenntartására, külön a zöld felületek fenntartására, külön az utak, hidak fenntartására, tehát ilyen részletekből áll. Special functions are also financed by the state. For example, providing the wage costs for the people who work for the local government. There is a special dedicated money for the elderly home. There is a special money for upkeeping the roads. Mają rozstrzeniam točno po nej, do ceste do vitra, po nej, ja, po panu, mają se rozstrzeniam po nej, mają takok. Ezen kívül, az állami támogatásokon kívül az önkormányzatnak joga van helyi adót kivetni. In addition, the local government has the right to levy local taxes. Itt mutattam cégeket, tehát nálunk van 2 nagy cég, amelyik helyi adót fizet be az önkormányzat számára. Ezt a mostani szabályozás szerint megosztjuk az állammal, tehát körülbelül 35-40%-át tovább adjuk az államnak. I mentioned that there are 2 big companies operating here, and they have to pay corporate tax to us, and 35%-ot van, 35-40? 35-40. 35-40% of this corporate tax is paid to the state. We share in this ratio, that the state gets 35 or 40% of the whole tax. Azt akár lehetett hallani a külföldi sajtóban is, hogy a Budapest szempontjából olyan nagy az elvonás, hogy többet vonnak el, mint amit állami támogatásból kapnak, tehát nehéz helyzetbe hozták a fővárost. A fővárost hozták nehéz helyzetbe. Ezzel. Hát úgyhogy több pénzt vittek el, mint amennyit kaptak az államtól. One more moment, maybe you could hear it from the news that it happened that finally the state took away more tax, more money from the settlements, the villages and towns, and also from the districts of Budapest than what the state provided.
I don't know whether I told it, you understand it. A harmadik terület, ahonnan bevételei vannak az önkormányzatnak, azok a különböző pályázatok, az Európai Uniós, meg a hazai pályázatok. And the third part of where our financing comes, these are the tenders from the European Union, and also we have tender opportunities within Hungary. És a negyedik terület az, hogy saját bevételei lehetnek vállalkozási bevételek, mint mondjuk nálunk a turizmus egy cégen keresztül, vagy a befizetett hozzájárulások az idős otthonba, vagy egyéb tevékenységek. And the fourth part of the financing can come from business-oriented cooperation, not cooperatives. No, bocsánat. Business-oriented activities. For example, we have tourism here, which can provide some money or bring in some money, or in the elderly home, if somebody gets into the elderly home, they should pay some money for the place there. Mit említettél még? Ennyi. Ezt a kettőt? Okay. Yes. Okay. Thank you. So the next part will be the workshop. We finished with the lectures and the presentation. Thank you very much.